Egy kígyó, mely kizárólag a Kárpát-medencében fordul elő. Emberi segítséggel maradt fenn, az első két példányt Hermann Otto fogta be Rákosmezőn 1892-ben. Ma alig egy tucat elszigetelt populációja ismert. A teljes hazai állománya nem éri el az 1000 példányt. Rákosi vipera, szelíd méregzsák. A Kiskunsági, a Duna-Ipoly és a Fertőhanság Nemzeti Park kiszáradó kékperjés láp- és mocsárrétjei, homoki sztyeprétjei, homoki legelői és nyílt homokpuszta gyepeinek megmaradt foltjai a Rákosi vipera utolsó populációinak élőhelyei. Koratavasszal bújik elő a telelésre és búvóhelyként használt elhagyott rágcsálójáratokból. Tavasszal az ivarérett vipera hímek látványos összecsapásokkal döntik el, kié a párosodás joga. Felágaskodnak, testükkel a másikra csavarodnak, és a riválist igyekszenek leszorítani, illetve elverni a nőstények mellől. Ami első ránézésre a viperák táncának tűnik, az valójában komoly párviadal. A győztes hím hosszas, gyengéd udvarlást követően párzik. Horgas, páros párzószervének az egyik oldalát használja. A párzás végeztével előfordul, hogy a nőstényről nem tud leválni a hím, ilyenkor az általában termetesebb nőstény egy ideig magával vonszolja őt. Nyár derekán a nőstény sok időt tölt a felszínen napozva, így biztosítja az optimális inkubációs hőmérsékletet a testében fejlődő embriók számára. Ezek a változatos élővilágú gyepterületek nem csak remek lakhelyet, hanem bőséges táplálékot is kínálnak. Az ebéd olykor magától házhoz jön, már csak az időzítésen múlik a siker. A legendás hüllőtürelem kifizetődik, a szöcskének befellegzett. Újabb ízletes fogás tűnik fel. A tücsök, mintha valamit gyanítana, nem jön közelebb. Nincs mese. Ha a vipera nem akar éhen maradni, a nyomába kell szegődnie, hogy becserkészhesse. A zsákmányejtés most is tökéletes. A méreg hatni kezd, már csak le kell nyelni a nagynak tűnő falatot, ez sokszor tovább tart, mint maga a vadászat. De a gyepek világának törvénye szerint a vadászból könnyen válhat áldozat is. Ha éles csőrű és karmú lények bukkannak fel a közelben, tanácsos azonnal visszavonulni. Ám néha még az elrejtőzés is hiába való, ha kiváló szimatú, a zsákmány megszerzéséért még ásni is hajlandó vadászok tűnnek fel, akár az éjszaka kellős közepén is. A legóvatosabb, szerencsés nőstények nyár végén életet adnak utódaiknak. Elevenszülők.
A tucatnyi utód átlátszó burokban jön a világra. Csak kevesen élik meg a felnőtt kort, mert a puszta szinte minden állatának könnyű prédájául szolgálnak. A rákosi vipera természetvédelmi oltalom alatt áll. A sikeres fajvédelmi szaporító program zárt téri tenyésztéssel is segíti a Kárpát-medence faunája legveszélyeztetettebb gerincesének fennmaradását, mely igazi hungarikum.